Közel fél éve 2024. szeptemberében költözött be új Síp utcai termébe a zalaegerszegi Kik és Thai-box SE. A klub tagjai nem kevés időt és energiát fektettek abba, hogy az egykori Kafka Margit kollégium ebédlőjéből egy igazi küzdősportkatlant teremtsenek, ahol megfelelő környezetben tudnak készülni a közelgő nemzetközi viadalokra. Az Ikonnak októberben lesz a világbajnokság a Walesben, tehát az egy 6 napos verseny, kb. 4000 versenyző részvételével, ami azt gondolom, hogy iszonyatosan erős mezőny. Tehát nekünk ezek a versenyek inkább felkészítési versenyek. Minden versenyt a helyén kell tudni kezelni, hogy valójában mekkora értékekkel bír. Én azt gondolom, hogy ezek a nagyon jó célt szolgálnak, hogy felkészítésnek megfeleljenek. Én mivel zalaegerszegi vagyok, én nagyon-nagyon szeretném, hogyha Zalaegerszegen lennének már komolyabb versenyek újra, és remélem, hogy úgy is lesz. Annak külön örülök, hogy város részéről is képviselték magukat ezen az edzésen. Amint látjátok, ez a terem az új edzőtermünk, kicsit más, mint a régi, de amennyire tudtuk, helyre raktuk, rendbe raktuk. Egy nagyon-nagyon rossz állapotban lévő helyről beszélünk, ami előtte volt. Most viszont már teljesen alkalmas arra, hogy edzések folyanak. Úgyhogy óriási dolog, hogy Don Wilson és Gore Vardanyan, akik egyébként hollywoodi színészek, illetve Gore Vardanyan producer is, valamint a Dokando Világszövetség elnöke, ők itt vannak és a mi edzőtermünkben tartanak órát. Ahogy látod, a gyerekek totál oda vannak érte. You take this foot and you pivot like this, or you pivot forward and backwards, and you see boxers do that. They're trying to get position on each other. Az zalaegerszegi Kik és Thai-box SE egy igen illusztris vendéget köszönhetett a termében április elején. Don the Dragon Wilson látogatott el hozzájuk. Az amerikai úriember 11-szeres kickbox világbajnok, mellette pedig több mint 60 akciófilmben is szerepelt élete során. I've been having a fun time, but I'm eating too much Hungarian food. Először járok Magyarországon, és eddig minden nagyon tetszik. Sokkal jobb az időjárás, mint amire számítottam, de amivel leginkább elégedett vagyok, az a magyar konyha. Különösen a desszertek nagyon finomak. Ha így folytatom, akkor már nehéz súlyúként térek vissza az államokba. A versenysportot közel 25 éve hagytam abba, de azóta is, ha tehetem, minden nap edzek. Örömmel konstatálom, hogy itt önöknél is rengetegen foglalkoznak küzdősporttal. Ennél az zalaegerszegi klubnál is sok tehetséges sportolóval találkoztam. Jó magam 11-szer voltam világbajnok, és sosem a földharcot részesítettem előnyben. Ma itt is különféle ütéseket és rugásokat mutattam a résztvevőknek. A sportolás mellett a filmezés továbbra is az életem része. Még ebben az esztendőben is többször forgatunk majd. Már elmúltam 70 éves, de továbbra is rendkívül szerencsésnek tartom magam, hogy azt csinálhatom, amit igazán szeretek. Mindenkinek ezt kívánom itt Magyarországon is. Don Wilson mellett szintén Zalaegerszegen járt a Dokando Küzdősport Világszövetség elnöke, az örmény származású Gore Vardanyan is. We are here to participate in world. Elsősorban a dokando szakág népszerűsítése miatt érkeztem Magyarországra. Örülök, hogy itt is egyre többen kipróbálták már a kickbox ezen válfaját. Köztük Horváth Ferenc és csapata, akik nagyon szépen fejlődnek. Izgatottan várom a nagykanizsai világbajnokságot is, ahol számos kiváló sportoló lép majd a ringbe. Szeretném megragadni az alkalmat, hogy köszönetemet fejezzem ki Horváth Ferencnek, aki nem kis munkát végzett azért, hogy minden a legnagyobb rendben legyen ezen a rangos eseményen. Az zalaegerszegi Kik és Thai-box SE sportolói leginkább egy felkészülési versenynek szánták a kanizsai VB-t. Számukra a legfontosabb az októberi világbajnokság lesz, amit Walesben rendeznek.